Slippy. Szén. Itt a víznél, ahol letett a workbench-et. Hol a mocsár? Azt se találom. Csinálok kardot mindenkinek. Léci csákány meg baltát is. Hát hogyha lesz annyi kő. Ne jó, Megtaláltalak. lesz. Akkor segíthetné nekem is, Ákos, majd nem talállak titeket. Hát de már izé. Aj, bakker. Menj a folyónál végig. Jó, csinálok még egy kardot. 4 Folyik. kard. Itt 2 vagy. balta. Elletted. A sivatag felé vagytok, nem? Ja. Akkor jól tudom. Mi vágok fát. Meggyűjtök majd izét. Gyapjút. Meg ételt. Mi? Ja. Ham. Kocka. Endermet hallottam. Az nem Enderman volt. Kobi. Az Slenderman Megvan volt. a házad, Armand. Nehogy begyere, agyoncsaplag baltán. Megyek az én házamhoz, mit akarsz? Te házad. Mert akkora barom voltál, hogy építettél még egy házat. Na. Te pazarló. Nem igaz. De következő izé nappal, ma izé. A keresünk másik. Faválság van, te meg itt pazarlod a fát. Hát milyen dolog ez? Já, lebontom, na. Én nem bontom le a putrimat. Én az Én- ajtót viszem magammal, azt ott hagyom az egész putrit. Valami. Lebontsam a putrit? Igen, kell fa. Én De most minek körülnézek bontj? tovább. Halljátok? Van egy dzsungel. Én itt hagyom a putrimat, császtok. Megyek. Hol a dzsungel? Hol? Azt keressek én. Na, Gyere, gyere. menj. Én indultam. Ok. Azt Én- nézzétek milyen művészi Ja. az a hegy ott. Lik. Lik. Az Ákos, az az Ákos minden hülyen Vagy futál erre. élvező. Au! Jó. Olyan Ákos fajta futással megyek. Ákos Én köbben. szökdelek. Nyíl! Találtam egy nyilat! Nekem Én is. már kettőt. Néztem, hogy a Norbit elhagytuk, vagy mi van. Itt Nagyjából. síkság jön. Nekem meg nem adja be a mappot, ez úgy néz ki, mint hogyha a semmi ugrálna Ákos. Dzsungel. Jungle George. Ott a. Arra. Jungle. Az a kedvencem én nekem. Nekem még be se töltött, hagyjatok ma. Hopp, hopp. Van Az sütő. havas bajon, te állat. Utána. Utána van egy. Az honnan De- látod azt a te? Meg Én egy inkább távol ide van állítva. A- És nem adozik. a szemét. Tényleg dzsungel. Egyébként meg Aha. ott van 4 birka, te meg nem ütöd agyon őket. Milyen Jaj, dolog oké. ez? Megyek oda. Majd én ütöm agyon őket. Viszlát. Nem is Bocs, adta izét Ne nekem. engemet üssé, hülye gyerek. Jó, van, beakadtam. Mi adsz egy kardot? Nekem is. Mindenki kap kardot. Én vagyok a kardos bácsi. Én meg a szépes bácsi. Oda ledobtam, Norbi, elszalad a kard mellett. Meg csákányt is kaptok. Volbi, itt van. Csak egyet vegyetek el. Volbi, itt van. Itt van Ott. még egy csákány. Ah, És oké, kösz. itt van egy balta, valamelyik kötök vegye el. Éves Kösz. voltál. Nálam is van egy balta. Egyébként öljetek minél több birkát. 9 birka gyapjuk kell, hogy Nekem mindenkinek van- legyen ágya. Nekem van 2. Nálam is 2. Ja, 2. Ott is egy birka. Talmi. Ott Majd van figyelni még. kell az időre is ám. Hát már egy 20 perc rég elment szerintem. Ja. Akkor veszünk most fel egyelőre több részt, nem baj. Ja, aztán meg Sony Vegas-szal, aztán megvágatjuk. Csak le kell tudni az Nem. valamit. és aztán- Hát össze kell vágni. Összevágom és elkezdem föltölteni YouTube-ra. Mivel vágod össze? Hogy kijön Hát valami... Majd meglássuk. Jó. Tehát tudod. De ezt szerintem nem videókészben kellene megbeszélni. Na, szerintem ennyi fért bele a mostani részbe.